Szóval, hölgyeim és uraim, ebben a videóban kivételesen nem Minecraft témájú dolgot fogunk beszélni, hanem egy fontos dolgot, amit szerintem jó, ha tisztázunk. Tudjátok, hogy az egész internet reklámból áll. Vannak ingyenes dolgok, de azok is csak azért ingyenesek, mert tele van rakva a reklámmal, és a reklámban pénz van, és mindenhol reklám van. Vegyük mondjuk azt, hogy zenét akarok hallgatni, valami jó zenét, és erre beugrik a képernyő közepére egy reklám. És annyira idegesítő, de annyira nincsen kedved hozzá, hogy arra nincsen szó. Az egész hangulatodat így belehányja a kukába a reklám. Mindenfajta hülye reklám. De ez a weboldalakon is így van. Mondjuk van a CurseForge, ahonnan mondjuk letöltöttünk dolgokat, az is úgy úszik a reklám hátán, hát ez is reklám, ott is reklám van. Ez egy borzasztó mennyiségű reklám mindenhol. Ez megint egy reklámcsík, és akkor még csak itt tartunk. És ez csak egyre brutálabb lesz. Szóval borzasztó a reklám. De nem minden weboldalakon szenvedünk legtöbbet a reklámokkal, hanem talán a YouTube-on. Van a YouTube Premium, meg a YouTube Music Premium, ami méreg drága, de úristen de jó. Elmondom nektek, az nem jó. És most jön a képbe az egyetlen egy dolog, ami nagyon jó, működik, hatékony, és nincsen több reklám a világon. De gondolom tényleg is volt már olyan, hogy hallgattok valami zenét, és az LG Magyarország megszakítja ezt az élvezetet ezzel a csodálatos reklámjával. Hát ennek most vége. Szóval ebben a videóban a Chromiumról fogunk beszélni. Fontos, a Chromium az nem a Google Chrome, az egy teljesen más Chrome. Az a Google Chrome-nak egy beta verziója, amit majd mi folyton fejlesztés alatt áll, tehát abba tesztelik a Google Chrome hülyeségeit, ezért hát mondjuk Netflix nézésre nem ajánlom, tehát hogy nem a legtökéletesebb kereső, mint a Google Chrome, de arra, hogy megmenekülj a reklámokról, arra tökéletes. És van egy kiló weboldal, itt a Chromium downloadra kell menni, ami nekem itt meg is van nyitva, itt rányomsz erre a kis szövegre, ami félben bemegy a letöltésekbe. Ja, jó kis letöltési előzményei vannak. Itt kapsz egy zipet, ami rohadt lassan töltődött le nekem. Aztán, míg te megkaptad a zipet, itt van a letöltésekbe. Ezt ki fogod csomagolni. Én ezt már kicsomagoltam, az itt van. Ebben a mappában van egy kiló file, viszont nekünk a Chrome, a kék Chrome lesz az, ami szükségünk lesz. Ez bárhova tudjátok rakni ezt a mappát, tehát ez nincs úgy, hogy a program files-ba be van rakva, alapból betelepül, azt kész. Nem, ez így van, tehát ez akár pendrive-vel is felrakhatjátok, vihetitek gépen, azt csináltok valamit akartok, mert ez nem mint egy crackelt játék, a mappában van minden. És ha megnyitjátok ezt a csodát, akkor kaptok egy ilyet, egy ilyen átlagos Google Chrome-ot, viszont egy fontos dolog, ami nagyon fontos, hogy van egy olyan adblocker, ami ebbe a keresőben úgy működik, hogy kiszedi az összeset, azon, hogy uBlock Original Write, beleismertek, hogy uBlock ezt itt hozzá is bírjátok adni a Chrome web áruházban, nekem már hozzá van adva, és miután hozzáadtátok, most jön a csoda, mondjuk láttátok, volt ez a reklámos videónk, ez. Kimásolom a linket, bemásolom ide, Entert nyomok, és semmi reklám. Viszont ezt tartsátok szem előtt, hogy ez a böngésző, mivel hogy nem egy eredeti Google Chrome, vannak hibái. És például az egyik ilyen dolog, hogy általában van 180p, de vannak olyan videók, ahol csak 360 van. Tehát, hogyha a YouTube-ozni akartok, akkor van rá esély, hogy én nem ezt a böngészőt ajánlom, de arra, hogy zenét hallgass rajta, arra tökéletes, és ugyanúgy működnek a lejátszási listák. Például ez, rányom, még egy lejátszási lista, teljesen jó végigbírod hallgatni, teljesen jó fut a háttérbe, és nem lesz egy darab reklám se, megszakítás nélkül. Szóval én úgy gondolom, hogy ez a legjobb böngésző arra a célra, hogy megszabadulj a reklámoktól, és mindig be kell kapcsolni az uBlock Original Lite-ot. De ez minden weboldalon működik, tehát bármilyen weboldalra felmész, nincs több reklám. Teljes reklámvédelem.
mondhatni YouTube Premium ingyé. Na jó van. Kösz mindenkinek a figyelmét. És ne felejtjétek, csak a Chromium.